Na, sziasztok, srácok, én Kristóf, és ebben a videóban nem más fogok csinálni, mint számolászni fogunk, méghozzá Blogs Endless, igen ebbe. Hát lejátszunk olyan 4 meccset, jól van, mert még utána még szerintem megyünk izét is, ilyen nyitogatunk. Jó, oké. Hogy telt el a napjaitok, srácok, gondolom. Jó, minden jó. Megpróbálom megnyerni. Egy kis SP-t betoltam azért. Hát amúgy mit gondoltuk a tegnapi BL döntőre? Amúgy szerintem nagyon jó meccs volt. Hát örülök is, hogy megnyert a Real Madrid, mert ugye neki szurkoltam persze. Hát nagyon jó. Szerintem amúgy jó meccs volt. Eléggé. Carvajal góljával, meg Vinicius góljával, hát azért. Na. De nem áll. Most valami egy kicsit laggolom, nem baj. Na, 1v1 ez a gyerekkel. Hát amúgy majd lesz 15 feliratkozónál egy stream, úgyhogy azt is meg lehet nézni. Ja, június 15-én stream, bejelentem még egyszer, és utána július 6-án, igen, 6-án, július 6-án stream. Amúgy egyik barátomra is iratkozzatok fel, úgy hívják, hogy Bálint a neve, és majd megmutatom, hogy mi a YouTube-on a csatja, és iratkozzatok légy fel DGT Hun, JT Bálint. Iratkozzatok fel rá. Ha meg lesz nála, azt hiszem az 50 iratkozóval, akkor lesz nála stream. Úgyhogy hozzája is érdemes lehet benézni, úgyhogy nyugodtan. Az megtekintésnél nálam egy 40 perces streamre számoljatok. Ez jó volt, ez jó volt. Na srácok, eddig ez nagyon jó. Hát nyertünk egyet. Lesz még 3 meccs. De szerintem áttérünk majd más vizére, játék, nem tudom, na mindegy. Addig majd leállítom, szerintem úgy hagyjuk. Csak egy pillanatot. Jó, még kettőt. Remélhetően megint espézünk, vagyis hát remélem, hogy espézek, de nem minna. Playerek, úgyhogy ezek.
Valami próknak tűnnek. Na, hát ezek botok. Ezeket nevezők. Hát srácok, amúgy nektek ez hogy tetszik ez eddig ez a videó, majd írjátok meg kommentből. Oké, nyertük ezt a meccset. És hát nem nyertük, hanem... Na, értitek. De hogy teltek a napjaitok? Megkérdeztem, na mindegy. Kérdeztem, hogy írjátok meg. Na, fejtettem valami. Szerintem már biztos, hogy kérdez. Oh, let's go! Nyertünk! Vini! Vini el. Jó. De nagyon jók vagyunk. De nagyon jók vagyunk. Hát jó, nem eddig amúgy, de nem tudom. Hogy még hogy lesznek ezek a meccsek. Francban. No. Most annyit mentünk le, annyi meccset. Na, köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót. Ha tetszett, mindenképpen nyomassatok egy lájkot, és iratkozzatok fel rám, légy szíves. És vártok. Én Kristóf voltam. Sziasztok! Sziasztok!